Endoszkópiákon évente 1000-1200 endoszkópos ultrahang, illetve ERCP vizsgálatot végzünk. Ezeknek a fő indikációs köre osztályunkon a epeuti kövesség, illetve a hasnyálmirigy daganat által okozott epeelfolyási zavarok megoldása, valamint biopsziás mintavételek, diagnosztikus mintavételek. Hasnyálmirigy daganat esetén nagyon fontos a korai diagnózis, hogy endoszkópos ultrahanggal tudunk a legcélzottabban és a legspecifikusabban mintát venni. Egy speciális endoszkópról van szó, melynek a végén egy ultrahangfej található, és ezzel célzottan látótérbe hozható a hasnyálmirigyben kritikus elváltozás. Ezt később egy speciális tű segítségével szúrva nyerünk szövettant későbbi elemzésre, melyet patológusunk mond meg, jó vagy rossz indulatú sejtekről van szó. A vizsgálat szenzitivitása 80-85% körüli, így elképzelhető, hogy 2, akár 3 beavatkozásra is szükséges lehet a végleges diagnózis megállapítására. Endoszkópia során a gastroenterológusunk az endoszkóp segítségével vizsgálja végig a felső gastrointesztinális rendszert. Többféle endoszkópia létezik, köztük gyomortükrözés, enteroszkópia, endoszkópos ultrahang és endoszkópos retrográd tisztítás. Ennek utóbbinak bemutatása következik. ERCP során specifikusan festeni tudjuk az epeutakat és a hasnyálmirigy rendszerét, illetve terápiás beavatkozásokat tudunk csinálni. Először áttekintjük a páciens kórelőzményét, majd döntünk az ERCP szükségességéről. Fontos a kockázatokat is mérlegelni, mivel nem szövődménymentes beavatkozásról van szó. A beleegyező nyilatkozat aláírását követően kerül egy sor a beavatkozásra. A vizsgálatot megelőzően 8 órával már nem szabad enni és inni sem. Az alábbiakban a lehetséges szövődmények gyakoriságát láthatják. Az alábbiakban az anatómiai elhelyezkedését láthatják a szerveknek, a máj, az epeutak és a hasnyálmirigy viszonyát. Endoszkópunk segítségével speciális fénnyel megvilágított kamerával vizsgáljuk a bélrendszert. Lejutva az epeutak nyílásához, egy speciális drót segítségével fel tudunk jutni az epeutakba, melyeket kontrasztanyaggal festünk és röntgenátvilágítás alatt vizsgálunk. Ezen beavatkozás során kis sebet tudunk ejteni az epeut nyíláson, és különböző beavatkozásokat tudunk vizsgálni. Az alábbiakban egy kő eltávolítását láthatják, melyet egy drót és ballon segítségével húzunk ki az epeutakból, de lehetséges a tumoros szűkületeket fémsztenttel áthidalni is. A vizsgálat beavatkozási ideje 1, maximum 2 óra. Saját képanyagunkból látható néhány eset. A jelen beavatkozásnál az epeutak végébe egy elakadt epekő látható, mely hasnyálmirigy gyulladás kiváltó oka volt, és epeuti gyulladást is okozott, a beteg súlyos állapotához vezetve. Endoszkóppal ezt a kivezető nyílást meg tudjuk vágni egy speciális tű segítségével, és ezt az epeuti követ kifordítani. Endoszkópos ultrahang során egy másik típusú fejegységet használunk, melynek a végén egy ultrahangszenzor is látható. Így nem csak a nyálkahártyát, hanem a mögöttes szerveket is tudjuk vizsgálni. A hasnyálmirigyet, májat, epeutakat, esetlegesen a bélfalban elhelyezkedő léziókat.
Ha megtaláltuk a keresett elváltozást, egy hosszú tű segítségével specifikus mintákat tudunk nyerni. Akár jóindulatú, akár rosszindulatú elváltozásról legyen szó. Egy másik osztályunkon alkalmazott specifikus beavatkozás a hasnyálmirigy ciszták leszívása, illetve beszályaztatása. A beavatkozás során a gyomorfalat átégetve egy műanyag vagy fémsztentet tudunk a cisztába helyezni, mely annak tartalmát kiüríti. Sokszor látunk hasnyálmirigy gyulladás után nekrotikus gyülemeket, vagyis elhalt szövetekkel teli cisztát. Ezekhez fémsztent szükséges, melyen keresztül ezt ki tudjuk szedni, és a fertőzést okozó tájogot megszüntetni. Onkológiai részlegünkön a hét minden napján várjuk a betegeket, napi több turnusban. Többféle daganatos betegséggel is foglalkozunk, a hasnyálmirigyrákon kívül vannak vastagbérdaganatos, nőgyógyászati, illetve májtumoros betegeink is. Osztályunk 2 éve alakult meg, ez alatt az idő alatt exponenciálisan nőttek a betegek számai. Endoszkópiánk segítségével naponta tudunk mintavételezést végezni, így továbbiakban is jelentős fejlődés várható a későbbiekben. Jó egészséget kívánunk, és várjuk vissza intézetünkben mihamarabb.